Jó estét kívánok, kedves hallgatóim! Üdvözlöm azokat is, akik a YouTube-on kísérik figyelemmel a Civil Rádió olvasókörét. Mai vendégünk V. Naszái Márta, akit én röviden úgy tudnék jellemezni, hogy politikus, mert az életének a nagy részében a politika fontos szerepet játszott. Azonban kezdjük az elején, kedves V. Naszái Márta. Ugye a V az a férjének a vezeték nevéből keletkezett, mert Váradiné Naszái Mártának hívják. Kedves Márta, hogy tudnánk jellemezni életének az első időszakát, a család, első munkahelyek, amit én úgy összegeznék, hogy 2010 előtt a polgári lét, a nem politikusi lét időszaka. Először is köszönöm szépen, hogy itt lehetek, és tisztelettel üdvözlöm a nézőket is. Én itt születtem, az első kerületben, Krisztinavárosi vagyok, és itt nevelkedtem gyakorlatilag a felnőtté válásomig, és folyamatosan első kerületi polgár vagyok. Az édesanyám volt a kerületi közjegyző, ez már a rendszerváltás után volt, előtte az állami közjegyzőségben volt. Az édesapám pedig egy kamaszként 56-os hős, egyébként nyomdamérnök, villamosmérnök a Kőnyipari Műszaki Főiskolán tanított. Ami még érdekes lehet, hogy az anyai nagyapám, dr. Bajusz Ferenc, egy nagy tiszteletnek örvendő református lelkész, teológus professzor volt. A apai nagyapám pedig egy nemzetközi hírű vegyészmérnök. Abban a lakásban nőttem föl, ahol most egyébként a testvérem él, ami az apai nagyszüleimnek volt a lakása. És hát én tájépítészmérnök lettem, nagyon furcsa módon. Az, hogy mérnök leszek, azt mindig is tudtam, hogy mérnök akarok lenni. Az, hogy tájépítészmérnök leszek, az már középiskolás koromban alakult ki. És a Kertészeti Egyetem elvégzése után a Főkertnél kezdtem el dolgozni tervezőmérnökként. Innen eredeztethető az, hogy ha mondhatom ezt, szerelmes vagyok Budapest zöld felületeibe. Nekem különösen fontos az, hogy Budapest egy zöld város, és hogy hogyan tud ez egy ilyen zöld ékszerdoboz lenni. Hát azért az első kerületben a Vérmezőn kívül én nem tudok túl sok zöldet, vagy bizonyára akkor tájékozatlan vagyok. Azt gondolom, hogy ezt fölül kell vizsgálnia, mert hogy az első kerület az egyik legzöldebb kerület, hiszen itt van a Gellért-hegy egyik fele, itt van a teljes Tabán, itt van a Vérmező, úgyhogy a területéhez képest az első kerületben nagyon sok a zöld felület. Igen, már érdemes volt ma eljönnöm, mert tanultam valamit. Köszönöm. És azt gondoltam mindig is, hogy ez a város ez egy csoda, és hogy hatalmas lehetőségek rejlenek benne. Aztán amikor eljöttem a Főkerttől 1999-ben, akkor utána az építőiparban kezdtem el dolgozni. Még főkertes koromban egyébként levelezőn elvégeztem az IBÜN az építészmérnök szakot is. Diplomát nem szereztem, de abszolútóriumig jutottam. És nagyon sok minden egyéb dolgot is tanultam, tehát bibliodráma vezető lettem, pszichodráma vezető lettem, EU-s pályázatíró papírom van, igazságügyi mediátor vagyok, tehát nagyon sok olyasmivel is foglalkoztam, ami a mérnökségnek a racionálisnak tűnő világa mellett az emberi közösségekről szól. És ez így nekem egy nagyon fontos egyensúly volt, ezek nagyon fontos részei voltak az életemnek. 15 évig, ebben az időszakban 15 évig hitoktattam a Békás-megyeri evangélikus templomban, ez ugye a Donát László féle evangélikus templom volt, és innen jön a bibliodráma vezetőség is, tehát nagyon sok ilyen aktivitásban részt vettem, és ez nagyon fontos volt számomra, mert hogy a tájépítészet, a kerttervezés az nem arról szól, hogy vonalakat húzunk egy papírra, meg nem tudom én, virágok darabszámát számoljuk, hanem arról szól, hogy végig beszéljük azt, végignézzük azt, hogy hogyan akarnak emberek élni egy adott területen. Legyen az egy családi kert, és akkor abban a családi házban, vagy legyen egy közterület, és akkor azt a közterületet hogyan akarják használni, hogyan akarnak ott élni. És
ez egy annyira komplex folyamat, ennyire komplex szemléletet kíván, hogy ebben számomra ezek a közösségi irányok is nagyon fontosak voltak. Tehát akkor ön már egyetemista korban, illetőleg annak a vége felé járunk, ugye az ön pályafutásában, akkor már túlesett a 1988-89-90-es rendszerváltáson. Ehhez is volt önnek viszonya? Igen, én azt szoktam mondani, hogy a rendszerváltással lettem nagykorú. Ugye 1988-ban érettségiztem a Szentendrei Ferences Gimnáziumban, ami egy nagyon védett közeg volt. Tehát, hogy ott így nem nagyon politizáltunk, általában a különböző nemzeti ünnepeken el is mentünk kirándulni a budai hegyekbe, de a családom az viszont igenis politizált, tehát nálunk nagyon fontos volt, hogy beszélgessünk közéletről, közéleti kérdésekről. És amikor 88-ban egyetemista lettem, akkor utána az egyetemi társaimmal is nagyon sokat politizáltunk, számomra ez fontos volt, meg a baráti körben is. És amikor jött a mai napig fáj egyébként, hogy a gimnáziumi szokásnak megfelelően 89. március 15-én elmentünk kirándulni, és amikor hazafele jöttünk, akkor találkoztunk a 15. ünnepségről hazaáramló hatalmas tömeggel, és azóta is úgy vagyok vele, hogy elmegyek szinte minden tüntetésre, meg megmozdulásra, nehogy véletlen megint kimaradjak valamilyen fontos dologból. És amikor eljött a 90-es első választás, akkor a legjobb barátnőmmel, meg a barátaimmal nagyon lelkiismeretesen végigolvastuk az összes választási programot, mindenkinek a választási programját. Elmentem a különböző képviselőjelölteknek a gyűléseire, vagy ilyen fórumaira. Akkor azon kevesek közé tartozik, aki tájékozódott az egyes pártok programjáról? Igen, igen. Most így nem vizsgáztasson, nem tudom visszamondani a 90-es programokat, nem. De hogy én tényleg azt gondoltam, hogy ez arról szól, hogy akkor nézzük meg, hogy tényleg valaki mit akar csinálni, és hogy mi az a program, amivel én, hát ha nem is azonosulni tudok, de ami találkozik az én elgondolásaimmal, vagy az én vágyaimmal. És tulajdonképpen ez alapvetően befolyásolta azt, hogy aztán hogyan szavaztam, meg hát nyilván az a szociokulturális közeg is, ahol éltem, és azok az emberek, akikkel mondjuk hasonló dolgot gondoltunk a világról, az befolyásolta. De ekkoriban még föl sem merült bennem, hogy én politikával foglalkozzam, csak felelős állampolgárként figyeltem a közéletet. Akkor nagyjából 2010-ig terjedt ez az idő, amíg polgári foglalkozásai voltak, és ekkor hirtelen átváltott és politikus lett. Mi ösztönözte önt arra, vagy kihatott önre, hogy politikával hivatásszerűen kezdjen foglalkozni? Nem ez volt a cél, hanem az, hogy 2009. decemberében döbbentem rá, hogy jön a 2010-es országgyűlési választás, a 2010 tavaszi országgyűlési választás, és ugye nem fogok tudni kire szavazni, mert hogy nekem nem volt hiteles se az akkori MSZP, se az akkori Fidesz. És hogy ez így nem jó, hogy én nem fogok tudni jó szívvel szavazni, vagy jó lelkiismerettel szavazni, és akkor elkezdtem nézelődni, hogy milyen egyéb lehetőségek vannak. És így találtam meg az akkori LMP-t, egy januári 2000. Ez a Lehet más a politika elnevezési párt, igen. És az a januári fórum, amire elmentem, az akkori LMP-nek az első-második 12. kerületi szervezete szervezte, és hát olyan emberek voltak ott azért, meg olyan emberek tartoztak ehhez a szervezethez, akiknek a neve azért sokaknak ismerős lehet, tehát ide tartozott Jávor Benedek, Karácsony Gergely, későbbi 12. kerületi képviselő Sipos Péter, a későbbi frakcióból Ercsei Katalin, szóval, hogy ez egy nagyon... Azért nagyon még a Cucorellit is említsük meg, mert ő egy népszerű író ma Magyarországon. Igen, de ő nem ebbe a területi szervezetben volt, de egyébként igen, tehát hogy ezen a fórumon azért sokan voltak, és nagyon jó dolgokat mondtak a világról, és nagyon rokonszenves csapat volt,
és hát bevonódtam, és akkor világosá vált számomra, hogy hát én akkor fogok tudni itt rájuk szavazni, hogyha fölkerülnek a szavazólapra, ehhez pedig az kell, hogy összegyűjtsük az ajánló szelvényeket, népszerű nevén a kopogtató cédulákat vagy KC-kat, és akkor 2010. februárjában emlékszem, ezek ilyen forradalmi idők voltak, szintén, hogy a Hanzéli Ákosnak volt egy garázsa itt a Jurányi utcában, ott gyűltünk össze a nagyon hideg garázsban egyébként így februárban, kitoltuk a Hanzéli Ákos motorját a garázsból, hogy mi beférjünk, és akkor végigvettük, hogy akkor hova megyünk ajánló szelvényeket gyűjteni, és hát igazából itt kezdődött el, hogy nekiálltunk itt a első-második kerület határán ajánló szelvényeket gyűjteni, és akkor nagyon gyorsan, ugye az országgyűlési választáson az LMP váratlanul, vagy hát tényleg sokak meglepetésére jó eredményt ért el, 7% fölötti eredményt ért el, 15 képviselővel bekerült a parlamentbe, és akkor megkezdődött az őszi önkormányzati választásra a felkészülési munka, ugye Jávor Benedek volt a főpolgármester jelölt, és neki állt összeszedni egy szakmai csapatot, hogy Budapest programot írjon, egy választási programot, és ebben jelentkeztem, és az ugye már a főkert tervezőjeként azért elég sok mindent tudtam Budapest zöld felületeiről, és ez egy nagyon-nagyon inspiráló folyamat volt, és tulajdonképpen ennek a választási programnak a zöld felületi fejezetét Visnyovszky Andrissal közösen állítottuk össze, és azt gondolom, hogy ez nagyon értékes időszak volt, és nagyon jó program született. Ebben az időben ön egy politikát támogató, vagy egy párt politikáját támogató szakembernek érezte magát, vagy már echte politikusnak, akinek nem kell konkrétan értenie semmihez, csak általában? Egyáltalán nem éreztem magam politikusnak. Én egy olyan szakembernek éreztem magam, aki felelősen próbál a saját szakterületén belül a közéletben dolgozni. De hát ugye jöttek az önkormányzati választások, és az volt a helyzet, hogy tehát konkrétan az első kerületből nem voltunk nagyon sokan. Az 1-2-12 területi szervezet nagy volt, de konkrétan az első kerületben nem voltunk sokan, és akkor még az volt a szabály, hogy az lehet polgármester jelölt, akinek az állandó lakcíme az adott kerületben van. És akkor megkértek engem, hogy legyek én az önkormányzati választáson a polgármester jelölt és a listavezető. Hozzá kell tennem, hogy amikor ezt így elvállaltam, akkor bennem igazából föl sem merült az, hogy én itt bejuthatok, vagy szóval, hogy ez sikerülhet. Hát tényleg egy kezdőpárt volt, tényleg nagyon ajtóról ajtóra járva, kinkeservel szedtük össze az ajánló cédulákat, szóval, hogy ez nem volt egy ilyen egyszerű folyamat. Én azt gondoltam, hogy jó, természetesen, ha ezzel segítek a pártnak, hogy legyen egy jelölt, megtettem, ami a dolgom volt, kampányoltam, fotózásra mentem, de hogy az első szórólapon még egy olyan fénykép volt, amin a kisfiammal szereplek, mert hogy éppen nyaraltunk valahol, amikor egyszer csak telefonáltak a pártból, hogy hát kéne egy fénykép, és akkor ezt sikerült letölteniük, akkor még aztán az IVIV-ről, vagy nem is Facebookról, vagy szóval, tehát valami ilyen módon. És akkor ugye nagyon furcsa volt, hogy a gyerekeknek kampányok, nem, ezt a képet találta a párt, de hogy ilyen módon történtek a dolgok, tehát nagyon civil módon, vagy hát ilyen más néven amatőr módon működött, akkor még talán az LMP nagyon ilyen mozgalmi jellege volt, és ez nekem egyébként nagyon rokonszenves volt. És nekem nagyon fontos volt az LMP-nek ez az igazságosság, fenntarthatóság és részvételiség 3-as elve is, ezek engem nagyon megragadtak. És amikor oda mentem, akkor még azt hiszem, hogy a részvételiség volt számomra talán a legfontosabb elvezek közül, és menet közben, ahogy az LMP-ben nagyon sok politikai képzésen vettünk részt, szakpolitikai események voltak, nagyszerű szakemberekkel tudtam találkozni, konzultálni, sokkal inkább felelősödött számomra például a társadalmi igazságosság kérdése, amit addig nem ilyen szakmai szinten kezeltem. Egy nagyon intenzív és nagyon érdekes folyamat volt. És polgármesterként melyek voltak azok a fő konfliktusok, amelyekre szívesen, vagy éppen nagyon nem szívesen emlékszik? Húha!
Voltak nagyon, nagyon fontos és szép dolgok. Tehát az, amikor itt a budavári önkormányzatban 30 év után először írtunk ki szociális bérlakáspályázatot, azt például én egy nagyon előremutató dolognak gondolom. És az, hogy amíg az a pályázat tartott, addig felújítottunk további 9 lakást, amire aztán utána megint lehetett pályázatot kiírni, amit aztán sajnos már a többségbe kerülő Fidesz ugye eltörölt, és ezeket a frissen felújított lakásokat egyedi döntés alapján kiosztogatta, de hogy az, hogy elindult ez a folyamat, ez például szerintem egy csodálatos dolog volt. Vagy az, hogy szintén 30 év után talán először felmértük a kerületi zöld felületállományt és a kerületi fákat, és csatlakoztunk a fővárosi fatárhoz. Nem volt gyakorlatilag ilyen felmérés, nem voltak aktualizálva az adatok, az egész az teljes katyvasz volt, és saját kézbe vettük a zöld felület fenntartást, tehát nem külső pályázókkal kötöttünk egy éves szerződést, hanem saját cégünkre bíztuk a zöld felület fenntartást, tehát a saját gazdaszemlélet az sokkal inkább elterjedt. Ezt például én egy hatalmas eredménynek gondolom. Vagy nagyon szép folyamat volt az is, ahogy közösségi tervezésben a vérmezőnek a megújításáról gondolkodtunk a kerületben élőkkel együtt. Szép folyamat volt az is, amikor a Magyar Építészkamara szervezésében a Szent Háromság térnek a felújítási pályázatával foglalkoztunk. Szóval nagyon, nagyon fontos és előremutató dolgok történtek, amikre azóta is nagyon szívesen emlékszem. És hát ugye azért manapság már nem nagyon emlékeznek rá az emberek, de amikor 2019-ben én itt polgármester lettem, akkor az első kerületi önkormányzatnak nem volt egy normális honlapja, ahol el lehetne érni az információkat. Nem voltak közvetítve a testületi ülések. Tehát egy csomó minden olyan demokrácia alapjait érintő dolog hiányzott, amit utána én teremtettem meg, vagy mi teremtettünk meg. Nem volt polgármesteri fogadóóra. Nem lehetett elérni a polgármestert személyesen. Ezt is mi teremtettük meg. Azt gondolom, hogy nagyon fontos és előrevívő programokat csináltunk. Nagyon szerettem a bölcsődefejlesztést. Ugye gyakorlatilag egy évek óta üresen álló önkormányzati tulajdonú volt iskola épület villából, egy állami pályázat segítségével alakítottuk át bölcsödévé. Tehát ez például nagyon szép folyamat volt, ezt is nagyon szeretem. De mindez eközben ugye a Fidesz uralgott az országos politikai intézményeken, és szerintem nem hagyta békébe az első kerületi önkormányzatot sem. Hát bizony nem. Tehát az első kerületi önkormányzatnak ez a ciklus, ez a 2019-től 24-ig tartó ciklus, ez ugye 2 részre oszlik. Az első fele, amikor többségben volt az az ellenzéki koalíció, akivel megnyertük a választást a kerületben egyébként 2/3-dal. És a második fele az, amikor ugye a momentumos alpolgármester Gerencsér Ferenc elment a parlamentbe, azt választotta, és helyette volt egy időközi választás, azt hát ugye a beköltöztetett emberekkel megnyerte a Fidesz, és akkor a 2 volt jobbikos képviselőt valahogy megnyerte magának a Fidesz, és így többségbe kerültek az önkormányzatba. És innentől kezdve gyakorlatilag mindent leállítottak, ellehetetlenítették a közbeszerzéseket, elvették a polgármesteri jogköröket, a költségvetésből lehúzták azokat a forrásokat, azokat a programokat, amiket szerettünk volna megvalósítani, nem engedték, hogy a kerületi köztisztasághoz felvegyünk még embereket, beszerezzünk hozzá felszereléseket, tehát hogy gyakorlatilag minden jó programot ellehetetlenítettek, és hát ugye az a nagyon érdekes, hogy most így 2024 óta pedig azokat a programokat, amiket akkor nem engedtek megcsinálni, de ugye mi előkészítettük, azokat most itt sorra megcsinálják, és a saját eredményeikként mutatják be. Igen. Mikor váltott az LMP-ről a Karácsony Gergely Párbeszéd pártjára? És miért? Ugye a Párbeszéd az nem egy külön párt volt, hanem az LMP-seknek egy platformja vált ki az LMP-ből, és hozta létre a Párbeszédet. És én is azokhoz az LMP-sekhez tartoztam, Karácsony Gergelyékkel együtt,
akik ezt a kiválást és az új párt létrehozását választottuk, egyszerűen azért, mert azt érzékeltük, hogy az LMP-n belül minden igyekezetünk ellenére nem sikerül azokat a reformokat vagy irányokat érvényre juttatni, ami számunkra fontos volt. És a végső lökés az egy 2013 elején tartott pártkongresszus volt, ahol nagyon furcsa módon és nagyon nehéz harcok után végül is az LMP kongresszusa leszavazta azt az irányt, amerre mi menni szerettünk volna, és akkor nem láttunk más megoldást. Nekem 3 okom volt arra, hogy a párbeszédbe mentem. Az egyik az volt, hogy akkor én is azt láttam, hogy az egyetlen megoldás a NER, az Orbán kormány leváltására az, hogyha az ellenzék különböző szervezetei, pártjai együttműködnek a kormányváltásban. És ezt végül is az LMP kongresszus ezt leszavazta. A másik az volt, hogy olyan szervezeti belső folyamatokat láttam, olyan demokrácia deficitet tapasztaltam az LMP-n belül, ami az én demokrácia felfogásomnak nem felelt meg. A harmadik pedig hát egy sokkal inkább emberi dolog, nevezetesen az, hogy azok az emberek, akikkel én a pártban együtt dolgoztam, tehát az a területi szervezet, illetve ugye én a fővárosi LMP frakciónak, ami Kaltánk-Bak Jenő, Sonfai Ágnes és Hanzéli Ákos volt a 3 fős frakciónak, voltam a munkatársa ekkoriban már, és azok a munkatársaim is valamennyien egyetértettünk abban, hogy az az irány, amit a párbeszéd képvisel, az felel meg a mi szakpolitikai és politika felfogásunknak. Úgyhogy én ebben részt vettem, mondhatni, tehát hogy ez nem tőlem függetlenül zajlott, annak a csapatnak voltam a része, akik végül is úgy döntöttek, hogy nem tudjuk máshogy folytatni, csak egy külön pártban. Elnézést, csak... Na, most talán miközben ezt az aktív politikai életet éli, közben született 3 gyermeke. Hogy tudta ezt összeegyeztetni a pártmunkával? Hogy egész pontos legyek, mielőtt elkezdtem a pártpolitizálást, azelőtt már az első 2 gyerekem megszületett, de kicsik voltak, tehát a gyes vége fele kerültem bele a pártpolitikába, és a harmadik gyerekem született már képviselőként 2013-ban, 2013 őszén. Hát én azt gondolom, hogy ebben, hogy ezt meg tudtam így tenni, ebben nem az én érdemeim vannak, hanem a férjemnek az érdemei. Ugye ő az a bizonyos V-pont az életemben, Váradi Laci, aki egy csodálatos ember, csodálatos apa és fantasztikus társ. Tehát az, hogy ő ilyen hátországot biztosított számomra, nem csak a képviselőséghez, hanem a polgármesterséghez, az tette lehetővé egyáltalán, hogy ezt csináljam. És a gyerekek most mit csinálnak? Hány évesek? Legnagyobb fiam 20 éves lesz, ő most fog érettségizni. A középső fiam 18 éves, ő most már első szavazó volt vasárnap. A 2 nagyfiammal mentem el szavazni, nagyon büszke vagyok rájuk. A legkisebb fiam pedig 12 éves, ő még általános iskolába jár. Nagyon büszke vagyok a gyerekeimre, tehát ők tényleg nagyon sokat hiányoltak engem, megnyertek ebben az időszakban. Tehát azért egy gyereknek az nem olyan könnyű, hogy az anyjának a fényképével van kitapétázva az egész kerület. És ugye a nagyfiam volt az, aki amikor 19-ben indultam polgármesterségért, és akkor Puzsér Robertnek volt egy szórólapja, amin ugye egy pellengérezett olyan polgármesterjelölteket, akikkel nem értett egyet, köztük engem is, és valahogy ott volt valami olyasmi írva rólam, hogy valami agresszív, nem tudom, balliberális rettegő vagyok, és ezt a szórólapot valaki az utcán a kisfiam kezében nyomta, illetve hát a nagyfiam, aki akkor még kisfiú volt, 12 éves, kezében nyomta, és innen látszik, hogy mennyire rendben van lelkileg a gyerek, hogy így elolvasta, és akkor visszafordult, és oda ment ahhoz, aki odaadta neki, hogy azt ugye tudja, hogy ez itt középen az én anyukám. És teljes döbbenet volt, tehát ezzel így lefagyasztotta az illetőt.
Tényleg, tehát az, hogy ezt tudjam csinálni, ehhez az kell, hogy mi leültünk a gyerekekkel, és elmondtuk nekik, hogy most ez lesz, elmondtuk, hogy mi várható az ő számukra, hogy mit tegyenek bizonyos helyzetekben, és azt gondolom, hogy ők nagyon jól megugorták ezeket a kihívásokat. Mi volt az oka annak, hogy nem önt választották meg a új ciklusban polgármesternek? Bár képviselő lett, ezt tegyük hozzá, ezzel nem becsülöm le a képviselőséget, de azért mégis más polgármesternek lenni, mint képviselő. Ez így van. Azt gondolom, hogy ennek nagyon sok összetevője volt, ezt akkor rögtön a választás után le is írtam magamnak, hogy feldolgozzam az eredményt. Azt gondolom, hogy a legfontosabb része ennek az volt, hogy a ciklus második felében gyakorlatilag nem tudtunk normálisan dolgozni, hanem a Fidesz mindenféle módon akadályozta a munkát, leállította a jó folyamatokat, és az emberek leginkább ezt a harcolást érzékelték. Oka volt az is, hogy azok a koalíciós képviselők, akik bejutottak velem együtt, valójában nem voltak annyira elkötelezve a kerület és a szakpolitika iránt, mint ahogy én azt reméltem, meg mondjuk, ahogy én magamat gondolom. És hát nyilván az is benne volt, hogy a Fidesz borzasztóan vissza akarta szerezni ezt a kerületet. Tehát Böröcz László, miután nem sikerült neki itt országgyűlési választást nyernie, ki lett nevezve miniszteri biztosnak, érdekes módon ugyanez a miniszteri biztosság azóta már nem fontos, tehát ki lett nevezve miniszteri biztosnak, kapott munkatársakat, magas minisztériumi fizetést, és semmi más dolga nem volt, mint hogy ellenem kampányoljon 2,5 éven keresztül. És a fideszes többség őt mondjuk beültette a képviselőtestületbe. Egy miniszteri biztost, akinek semmi köze a kerülethez, nem is itt lakik, nem is innen származik, nem is tudott semmit a kerületről, tehát beültették őt a képviselőtestületbe, és gyakorlatilag képviselőkkel azonos jogokat kapott, csak nem szavazhatott. Annyit beszélt, és arról, amiről akart, és tehát tulajdonképpen előállítottak itt egy olyan helyzetet, mint hogyha ő itt része lenne ennek a rendszernek. Elvették a Várnegyed újságot, elvették a kerületi kommunikációs felületeinket, tehát nem tudtam kommunikálni a kerületben élőkkel gyakorlatilag, ők kommunikáltak helyette. És hát ugye végül az, hogy a Kétfarkú Kutyapárt a Budapesten összesen 4 kerületben indult, hát a miénk volt sajnos az egyik, és hát ugye ez tulajdonképpen megakadályozta azt, hogy nyerni lehessen, mert ez egy nagyon szoros kerület volt egyébként, és itt ugye az volt a helyzet, tényleg az volt a helyzet, hogyha a kutyapárti szavazók közül csak minden 4., 5. az ellenzéki összefogásra voksol, akkor 2/3 megnyerjük ezt a kerületet. És ahogy el is mondtam ugye abban a bizonyos filmben, nekem az volt a fő fájdalmam, hogy nekem volt egy jó elgondolásom, hogy hogyan lehetne úgy együttműködni a Kétfarkú Kutyapártnak velünk, hogy az őket is képviselői helyhez juttassa, és közben meg ne adja át a Fidesznek tálcának kerületet, és amikor erről próbáltam őket meggyőzni, egyrészt nem tudtam elérni őket, nem voltak hajlandóak felvenni a telefont, másrészt amikor egyszer személyesen véletlen találkoztunk, akkor azt mondta a Mamák Kutyapárti képviselő, akkor polgármester jelölt, hogy hát ő neki az tulajdonképpen mindegy, hogy a Fideszé lesz a kerület. Nekem nem volt mindegy. Nekem nem volt mindegy, és hogy azt mondom, hogy amellett, hogy most a Fidesz egy csomó minden népszerű intézkedést megcsinál, amit nekem nem hagytak, amellett nagyon rossz folyamatok indultak el. Én próbálom ezeket a rossz folyamatokat feltárni, az emberek számára nyilvánosságra hozni. Tehát most akkor 2024-ben járunk, ugye, Európa parlamenti és önkormányzati választás. Ön idézőjelbe téve csak képviselő maradt. Azonban úgy érzékelem, minthogyha ön bizonyos értelemben az emberekhez közelebbi aktivitást fejtene ki, hiszen van a kerület szerte híres közösségi tere, mint korábban. Hogy jutott erre, hogy egy ilyen teljesen konkrét közösséget szervezzen? Ez egyébként nem volt új ötlet, tehát 2014 óta akkor még egy másik helyszínen,
működött a Zöldike Klub, amiben egyébként az akkori képviselői irodám volt, és már ott elkezdtük ezeket a közösségi programokat, ezt a közösségépítést, azt, hogy egy közösségi teret üzemeltessünk, ami tényleg teret nyit mindazoknak, akik valamilyen aktivitást akarnak csinálni. Ugye ez onnan indult akkoriban, hogy az akkori fideszes polgármester, Nagy Gábor Tamás engem egyszerűen nem hagyott belépni a kulturális helyszínekre. Tehát, hogy én egy horgolóklubot nem szervezhettem a kerületi művelődési házban, mert azt mondták, hogy én egy képviselő vagyok, az politikai rendezvény, és politikai rendezvénynek nincs helye a művelődési házban. Szóval, hogy és egyszerűen nem volt semmi hely, tér, ahol lehetett volna egyáltalán találkozni az emberekkel. És akkor a képviselői iroda, Zöldike, akkor egy ilyen nagyon furcsa, bonyolult rendszer volt, hogy egy civil szervezetnek adnak oda egy önkormányzati helyiséget, és akkor ott lehet az én képviselői irodám. Na, ezt viszont ugye elvették tőlünk, aztán most 2024-ben, és 2025-ben kaptam egy új képviselői irodát, Kun János képviselőtársammal közös képviselői irodát, amiben egyébként működik most a Zöldike Klub is, a Zöldike Egyesülettel együttműködésben. És én egyébként nagyon sajnálom, tehát hogyha lehet mondani, hogy mit gondolok, hogy rosszul csináltam polgármesterként, azt gondolom, hogy azt rosszul csináltam, hogy a Zöldike Klub ilyen takaréklángon éget. Persze nem rossz indulatból csináltam ezt, hanem rengeteg egyéb dolgom volt, de hogy azt gondolom, hogy ezt talán csinálni kellett volna közben is, mert hogy látszik, hogy erre van igény, és volt is igény, és hogy erre szükség van. Ez a klub, ez valójában azért működik, mert hogy van egy csomó dolog, amit azt gondolom, hogy meg kell beszélnünk. Van egy csomó olyan aktivitás, amihez kell egy hely. És hogy látszik az, hogy bár Budapest egy ilyen nagyon nyüzsgő és élő nagyváros, és elméletileg itt az első kerület közelében sok minden ilyen hely van, de mégis szükség van a Zöldikére is a maga szellemiségével, azzal, hogy itt tényleg összeér a közéleti kérdések, de akár a direkt pártpolitika is, összeérnek azok a életmód aktivitások, amikre az embereknek szüksége van, és ezek így megférnek egymás mellett. De egy kicsit ahhoz szoktam hasonlítani, mint az ilyen régi módi kistelepülési kultúrház, ahol egyszerre működik az ultikör, és mellette gyakorol a fiataloknak a rockbandája. Tehát egy ilyen olyan klub, ahova bárki bármikor bejöhet, megszervezheti a nagypapa születésnapját, de alkalmas arra is, hogy csak leüljön és egy kicsit dolgozzon, de lehet benne ruhabőrzét is tartani. Szóval annyira sokrétű és annyira nyitott, és én ezt nagyon fontosnak tartom, hogy különböző szélsőségek, meg hát nyilván rossz dolgok kivételével tulajdonképpen mindenféle aktivitásra nyitva állunk. Ha már a hasonlatoknál tartunk, akkor esetleg Bibó István a szabadság kiskörei gondolatában jellemezhető ez a tevékenység? Egyértelműen. Tehát vannak olyan programok, amiket konkrétan a Zöldike Egyesület szervez, vannak olyanok, amiket konkrétan én szervezek. Én ugye főleg a képviselői munkával, a közélettel kapcsolatos beszélgetéseket, szervezek, filmklubot, olyan eseményeket, amelyek kifejezetten valamilyen közéleti kérdés köré csoportosulnak. Vagy hát most indítok ismét egy ökokört, az egy életmód, egy zöld életmód programsorozat, de csatlakoztunk a Mi utcánkhoz. Fontosnak tartom például azt, hogy vannak olyan fesztiválok, programsorozatok, ilyen civil szakmai fesztiválok, programsorozatok, amikhez most már így rendszeresen kapcsolódunk, tehát például a Vízhetek 2026 programsorozatból a Zöldikének is volt programja, az építészet éjszakájában van a Zöldikének programja, most lesz 25-én, a zene ünnepéhez is most szervezzük a helyszíneket és csatlakozunk, illetve hogy vannak olyan dolgok, amik nem is a Zöldike Klubban történnek, hanem máshol,
de a Zöldike Klub révén csatlakozunk hozzá, tehát például most a Zöldike Egyesület más zöld civil szervezetekkel együtt egy zöld nyári egyetemet szervez Sziget-Szentmártonra, és ezt is a klub révén tudjuk az embereket elérni, a klubban történnek mondjuk az elégkészítő megbeszélések, tehát van egy ilyen kiterjesztett része is, hogy nem csak a klubban történnek a dolgok, hanem ez a központja egy csomó minden más aktivitásnak is. Még körülbelül 10 éve van a nyugdíjig, tehát az életereje teljében van. Milyen további tervei vannak a nyugdíjig? Nagyon nehezet kérdez, azért, mert hogy pont egy ilyen útkeresési időszakban vagyok. Nagyon sokan kérdezték tőlem az elmúlt másfél évben, hogy ugye indulok 2029-ben polgármesterként a választáson, és eddig mindenkinek azt válaszoltam, egyébként teljesen őszintén, hogy megvárom az áprilisi országgyűlési választások eredményét, mert azért attól nagyon sok minden függ. Ugye ez most volt vasárnap, tehát azt gondolom, hogy nem én vagyok az egyetlen, aki most ezt a választási eredményt földolgozza a saját maga számára is. Nyilván nagyon örülök, nyilván én is kint táncoltam és énekeltem az utcán vasárnap éjszaka, de hogy azért, hogy akkor most reménykedtünk, dolgoztunk, 16 évig dolgoztunk azért, hogy ez eljöjjön, hogy szabadon tudjunk akár civilként is működni, de hogy most egy kicsit számba kell vennem, hogy akkor mit tudok ezzel kezdeni. Az biztos, hogy ebben a képviselői ciklusban az Zöldike Klubot folyamatosan vinni fogom, és az itteni klubéletet, közösségi életet szervezni fogom, mert ez nagyon fontos számomra, és nekem személyesen is sok örömet ad, de látom azt, hogy annak a közösségnek, aki itt ilyen-olyan aktivitásokban részt vesz, mennyire fontos, és mennyire szép élményeket ad. Ugye azt látni kell, hogy ezt én egyébként munka mellett csinálom, tehát hogy ebből nekem nincsen se jövedelmem, se semmi. Azért tudom ezt megtenni, mert hogy egyébként képviselő vagyok, mert hogy egyébként az irodát azt ingyenesen kapjuk használatba, tehát nem kell kitermelni mondjuk egy bérleti díjat, hanem csak a rezsinek kell valahogy rezsit kell kifizetni, tehát azt nyilván megoldjuk. Tehát, hogy ezt önkéntes munkába, szabadidőben csinálom, nincsenek állandó alkalmazottak, akik mondjuk takarítanának, vagy nem tudom, programot szerveznének. Úgyhogy ez azért elég sok időt elvesz, de hogy ezt persze örömmel csinálom, és ezt mindenképpen szeretném csinálni. Azt, hogy mi lesz mondjuk 5 év múlva, arra még nem tudok biztos választ adni. Nagyon függ az, hogy hogyan megyek nyugdíjba, attól is, hogy hol fogok tartani. Tehát ugye 29-ben lesznek a új önkormányzati választások, hogyha abban a ciklusban is képviselő leszek, vagy akár polgármester, akkor gyakorlatilag az akkor fog véget érni, amikor nyugdíjba mennék. És az, hogy hogyan megyek nyugdíjba, vagy nyugdíjba megyek-e, az függ attól, hogy úgy fogom érezni, hogy még van dolgom polgármesterként mondjuk a kerületben, de ha nem, akkor én azt gondolom, hogy nyugdíjasként is ezt a munkát, amit most csinálok, ezt fogom csinálni, mert ez számomra fontos. A gyermekei jövőjét hogy tervezik? Vagy ők hogy tervezik a jövőjüket? A nagyfiamat már fölvették Hollandiába egyetemre, már csak le kell érettségiznie. Az én unokáim éppen most végeznek Hollandiába, 2 is. Hát akkor ismeri a helyzetet, úgyhogy most inkább az aggodalom, hogy fog tudni kimenni, és ott hogyan lesz szállása, meg minden, de ő egy ilyen nagyon aktív, önálló, és ilyen tényleg ilyen nagyon-nagyon sokat dolgozó ember, nagyon értelmes, ő most nagyon bevonódott például ebbe a választásba, nagyon lelkes volt, és nagyon örömmel vett részt itt a közéleti programokban. Nyilván akkor ő ki fog menni Hollandiába, és most már azért van reményem arra, hogy utána meg hazajön. A középső fiam, ő jövőre fog érettségizni,
művészeti irányban tervezi tovább az életét, rendkívül tehetséges, és bízom benne, hogy sikerülni fognak az álmai. A kisfiam, ő még nagyon szabad minden szempontból, neki még nincsenek szerintem konkrét tervei, de bízom benne, hogy most már egy olyan világban tud tovább tanulni és nevelődni, ami sokkal inkább lehetőségeket kínál neki. Én azt gondolom, hogy mivel az első fiam volt tehát a legidősebb fiam volt az első évfolyam, amikor az Orbán kormány bevezette ezt a klikkes rendszert, végig asszisztáltam szülőként is azt, hogy hogyan épül le a közoktatás. Én ott voltam, amikor Nagy Gábor Tamás polgármester elmesélte a kerületi fideszes képviselőknek, hogy most jött az országgyűlési frakcióülésről, és államosítani fogják az iskolákat. És láttam azt, hogy a fideszes képviselők is milyen arcot vágnak ehhez, és láttam azt, hogy ez milyen elképesztően rossz hatással volt. Ez egyébként az első kerületben nagyon magas színvonalú oktatásnak, de azt látni kell, hogy az első kerületben van 8 középiskola ebben a pici kerületben. Tehát ez egy nem is tudom, egyetemi város szinte az első kerület önmagában a városon belül, és nagyon büszkék voltunk az iskoláinkra, és látom azt, hogy épült le. Abban bízom, hogy talán a legkisebb gyerekemet már nem kell alapítványi iskolába járatni ahhoz, hogy minőségi oktatást kaphasson. Értem. Kedves Nassai Márta, nagyon köszönöm, hogy eljött a Civil Rádió olvasókörébe, és szeretném önt megnyerni annak, hogy jövő ilyenkor is találkozzunk, és nézzük meg, hogy közelebb jutott-e a 2029-es döntéséhez. Nagyon szépen köszönöm a meghívást, és nagy örömmel teszek eleget neki. Kedves hallgatóim, örülök, hogy ezen a hétfőn is minket választottak, hallgassanak minden hétfőn az interneten 20 és 21 óra között. Viszontlátásra!